Üdvözlök mindenkit! Sokan kérdezték, hogy hogyan lehet a WiMAX 870-es forwarderen az előfűtőt programozni. Ez a videó most erről fog szólni. Amikor igazából rendkívül egyszerű, és az ember rámehet arra, hogy Engine, és itt az ember ki tudja választani lent a Diesel Heater alatt a Heater Scheduled. Ha erre rákattint, akkor itt a tetején fogja látni egy Heater Duration-t, az ami azt jelenti az időt, hogy hány percen keresztül menjen az előfűtő. Nyilván ezt a külső hőmérséklet függvényében módosíthatjuk. Hogyha melegebb időszak van, tehát csak éppen, hogy szeretnénk járatni, hogy mondjuk 20 percre lehet, de hogyha hosszabbra szeretnénk, akkor egészen 1 óráig is, 60 percre is lehet rakni, vagy mondjuk 45 percre hidegebb időszak van. És itt lent lehet hozzáadni napokat, amiket lehet aktiválni, illetve deaktiválni. A lényeg, hogy mindegyik aktiválás vagy deaktiválás után a save gombra el kell mentenünk. Például, hogyha azt mondjuk, hogy jövő héten, hétfőn kicsit van hűvös, azt szeretnénk, hogy egy fél órát járjon, és a gépnél szeretnénk kezdeni a munkát 6-kor, akkor arra megyünk, hogy hétfő, az indítási idő 5 óra 30 perc, és 30 percen keresztül aktiváljuk, és rányomunk a mentés gombra. Itt fönt látjuk is a pipát, hogy sikerült. Ha újra rámegyünk erre, akkor látjuk, hogy be is van aktiválva. Ha rájövünk, hogy mégsem szeretnénk, akkor deaktiváljuk, és rányomunk ismét a mentésre, és ezzel le is töröltük. Ilyen egyszerű. Köszönöm a figyelmet!